Sziasztok! Engem Jasminnak hívnak, és én most kezdem a YouTube-ozást elsőnek. Én eddig is YouTube-oztam, viszont azokat nem raktam ki. Én 8 éves vagyok, és van nekem 2 kutyám, 2 bátyám. Őket nem fogjátok látni, mivel őket szeretnék, és a nevüket sem mondom el. Viszont a kutyáimnak elmondom a nevüket. Az egyik lány, ő a kisebb, és az egyik fiú, ő pedig a nagy. A fiú az nagy, és Rokinak hívják. A lány kicsi, és ő fehér, és Virágnak hívják. És annyit lehet róluk elmondani a kutyákról, bemutatom Virágot, most csak őt tudom, viszont a második videómban megmutatom Rokit is, aki inkább most már nagyobb, és őt nem bírom fel, viszont Virágot azért megmutatom. Na szóval a kisebbik, az ilyen kis édes, most nincs sajnos megfürdetve, viszont ha meg lesz, akkor bemutatom. Félőske vagy? Na, ő, itt Virág, kis huncutka. Én amúgy legtöbbször olyan videókat, lehet, hogy ezt már elmondtam, de még egyszer elmondom. Nálam olyan videók lesznek, hogy például sminkelek, tudom, 8 éves vagyok, de csak hobbiból csinálom, ezt ne értsétek félre, szóval sminkelek, ilyen, hogy új dolgokat kipróbálok, ilyen versenyek, vlogok, meg így megmutatom, hogy hova szoktam menni, meg mindenféle ilyesmi. Amúgy én nem tudnák többet mondani magamról. Hát esetleg még azt tudnám mondani, hogy hát az is ilyen nehézkes, hogy én egy kertes házban lakom, és nem egy olyan izébe, nem tudom, hogy hívják, panel lakásba. Hát azt nyilván nem szeretem. A kedvenc videósaim a Scressel, ővel nagyon szeretnék találkozni, és román is vagyok, és ő is román. És ha vele találkozom, akkor nagyon örülnék. Sugar Alex, ővel is nagyon szeretnék, ő is román. És jobb értelemben Áldéi. Vagy Székely, nem tudom. Tesók. Laura és Norman. Még kivel? Nagyon sok mindenkivel szeretnék találkozni, de tényleg nagyon sokan. Hát nem is tudom, tényleg, nem tudom mennyi, de meg minden, de nagyon szeretnék mindenkivel találkozni, főleg, hogy a 9. születésnapom, azt szeretném, hogy találkozzak velük, de tényleg nagyon szeretném ezeket. De szóval nekem ők a kedvenc videósaim, ti is megírhatjátok nyugodtan, hogy nektek ki a kedvenc videósotok, meg minden ilyesmi, és én nagyon sokat tudnák mesélni azért, az én életemről legalábbis, lehet, hogy ennek lesz második része is, de nem biztos. A vágást azt nekem a nagyobbik testvérem fogja megcsinálni, mivel én el vagyok korszologva, én nem tudom, mit jelent az. Nem is tudok vágni, szóval inkább a nagyobbik testvérem. Mi nagyon sokat fogunk kipróbálni mi együtt ezen a YouTube-on, mivel én nagyon szeretem az ilyen dolgokat, például a nyári egyébként 1000 bocsi a hangzavar él. Ez a nagyobbik testvérem. Na szóval, hol is tartottam? Hogy ilyen nyári vlogok, azok nagyon sok lesz szerintem, meg ilyen Temus csomagok, azokból pár lesz, mert én nem szoktam annyira rendelni. Most is csak egy
egyszer rendeltem, és arról is lesz egy videóm. Bemutatom majd, hogy nekem milyen szokott, hát milyen a... Ouch, ez fájt. Milyen a házam, milyen ez itt, majd itt még ki kell takarítanom, mert itt azért most egy kicsit rend van, rendetlen minden, szóval, ja. Amúgy, ha meg lesz a 100 000 követő, hát nem mondom, hogy amúgy, akkor, mi lesz? Jó, majd azt még kitalálom, de a 100 000 követő lesz, akkor bemutatom a testvérimet. Amúgy nem annyira szimpatikusak. Amúgy szerintem a bátyám most szívesen bemutatkozna, de inkább nem. Majd holnap! Ezek gondolatok. De mindegy. Az egyik 10 éves, a másik 13 lett most. A tegnap. Hiszitek? Az fájt. Nem tudom, a virágban. Meg rapott. Sokat nem tudnak mesélni amúgy. Talán azt tudnám, hogy soha nem volt eltörve semmim. Konkrétan annyi testem már, annyi horzsolásom volt, sőt, aki most kapcsoljon át másra addig, ameddig ezt elmesélem, hogy nekem itt mi volt, aki nagyon nem bírja az ilyen izéket. Szóval, hogy nekem régen a kutyám ide beleharapott, minden hús, na, és nekem itt majdnem hát hogy is mondjam, itt vagy itt, már nem tudom, már nagyon rég volt, 5 évesen talán, és így majdnem befertőzött. Nagyon fájt, amúgy, hát, akkor is folytattam az ilyen izéket, mindent csináltam vele, be is hajlítottam, szóval nem volt bajom. De az a szerencsém, hogy nem izélt be, nem gyulladt be, mert azért nem tudtam, mi történt volna akkor, de szerencsére nem gyulladt be, ennek örülök. Sok horzsolásom van, például, nem tudom, az iskolában, hát most már nem olyan, de itt például meghorzsoltam, nem fájt. Nem tudom, hogy, de nem fájt. Sok van még amúgy mindenemen, sok olyan izé van, formulás, minden, de tényleg olyan sok, nem tudom elmondani. Nem tudom mennyi, de nagyon sok. Ezen kívül én nyára gyűjtöm a körmöket. Nem tudom miért, hülye vagyok, de gyűjtöm. Én az énekesőkből a Marics Petit szeretem, a Valkos Milánt, a T-Danit. Sok celebet szeretek, a Majkát, mindenkit, a Tóth Andit, a Káspár Lacit, mindenkit, nem tudom. Tényleg olyan sokat, de nem tudom. Na szóval ennyi karma van. Például nekem még sok videóm van. Ez meddig fog tartani? Jó, majd Jó, ezt majd összeszedjük időnként. Szóval sok van. Mi értelme volt ezt hülye, nem tudom. Hiába nem szeretnék, hogy bemutassam majd a 100 000 követve nem muszáj. Ha ezt megígérem, akkor így is lesz. Akkor nincs itt vita. Hogy csinálják? Jó, hogy összeszedlek még. Nincs sok időm hátra, szóval amiket elmondom,
ennek nyilván lesz egy második része is, hát miért ne? Mert amúgy nagyon sokat kell még meséljek magamról, de viszont most már nincs annyira sok időm, mivel mert ezért az akkumulátor szintje az már ilyen kb. 25 vagy 20, 19, már nem tudom. Viszont nem szeretném, hogy nem erüljen meg még azért, hát na. De ígérem, hogy lesz egy második része. Sziasztok!